Na hát szevasztok srácok, itt Balázsát ismételtőleges legjobb videóban. És a srác kettem nektek az ígért Five Nights at Freddy's-nek az eredeti második részével, ugyanis az elmúlt hetekben, napokban. Ugye volt egy ilyen hamis Five Nights at Freddy's második rész, amiben ugye sajnos nem sikerült tovább jutnom, de mert sok érdős rész volt benne, ezért gondoltam, hogy kirakom nektek, de nem jutottam benne tovább. Ezért úgy gondoltam, hogy ez nem ér egy teljes rész, hanem csak egy hamis második rész, úgyhogy ez az eredeti második része. És hát még itt a videó elején elmondom nektek, hogy én kaptam egy kedves nézőmtől egy olyan taktikát, hogy úgy lehet túlélni ezt az egész mindenséget, 6 éjszakát, ugye, hogy folyamatosan csak Foxit figyelem, nem figyelem a nyúlt, a csibét, meg ezeket. És hogy a Freddynek hallom a 4 nevetését, csak akkor a jobb oldali ajtót le kell zárni minden kamera nézés előtt, és utána vissza felnyitni. Mert hogyha nem zárom le 4 nevetés után, akkor be fog jönni. És ugye a lámpákat ugyanúgy kapcsolgatni fel, le, jobb, bal oldalon, meg ezeken. Úgyhogy én készítettem egy ilyen nagyon-nagyon egyszerű kis papírkát, ugye, hogy rá van írva, hogy első és második, harmadik, negyedik, és ugye halljuk az első nevetést, akkor azt ott kihúzzuk, tehát X, hogyha halljuk a másodikat, akkor azt is kihúzzuk, harmadik, negyedik, és hogyha megvolt a negyedik nevetése Freddynek, akkor utána minden kameranézés előtt le fogjuk zárni a jobb oldali ajtót. Na de akkor vágjunk is bele a Five Nights at Freddy's-nek a harmadik éjszakájába, amiben remélem, hogy most már tovább fogunk jutni. Na lássuk akkor. Vágjunk be. Na, hát akkor itt vagyunk, ugye nem változott sem, ugye az előző részben pontosan ezeket próbálgattuk, ugye? És így ugye, hogyha nem fogjuk folyton nézegetni ugye a minden kemet, meg ezeket, így akkor reméljük, hogy kevesebb áramunk is fog menni. Jó. Úgyhogy azt mondta az a kedves nézőm, hogy ennek az egész játéknak, tehát Five Nights at Freddy's-nek ez a taktikája, hogy ezt kell csinálni, és akkor az összeset végig fogod tudni nézni. Jó. Akkor csak az egyát és az egy C-t nézzük, ugye Foxit és a csibét. És ugye alá itt ez és ez. Úgyhogy srácok, akkor ezt a taktikát fogjuk követni, és hát kíváncsi vagyok, hogy vajon nálunk be fog-e válni ez. Jó. Na, hát akkor most, ahogy láttam, a csibére kell számítani, és mert ugye eddig ő tűnt csak el, és ugye Foxit kell lesz majd csak figyelni még. A kicsit furcsa lesz, hogy nem fogom a kamerákon keresni, hopp a csibe hol van, hopp a nyúl hol van, tehát ez most így alakult. Úgyhogy mindenféleképpen figyelni kell lesz, hogy a Freddy nevetését mindig hallgatni kell lesz. Jó, Foxy kidugta oda a képét, többiek úgy vannak, jó. Mindig figyelni kell, mert nem szabad annyira elbambulni, hogy egyáltalán nem nézzük őket. Na, első óra van, és 86%. Ez az első óra, ez egész hamar elment. Jó, hát akkor szorítsunk, és reménykedjük, hogy túléljük ezt az éjszakát. És még a végén lehet, hogy megpróbáljuk a negyediket is tovább vinni. De majd persze meglátjuk, hogy sikerül. Jó, hát 84% első óra. Meglátjuk, hogy hogy fog alakulni. Viszont gyorsan kicsit feljebb tekerem, hogy ugye Freddynek majd a nevetését hallhassuk. Jó, ugye majd hallgassuk Freddynek a nevetését. Jaj, nem áll. Jó, hát akkor Foxy már ott van, és így. Ajaj. Hát akkor reménykedjünk, srácok, hogy nem fog senki se a pofánkba ugrani. És hogy túléljük ezt az éjszakát. Jó, hát eddig egyébként egész jól állunk áramidileg, 77%, első óra vége felé. Mert mindjárt a másodiknál járunk szerintem. Egyébként srácok, elárulom nektek, hogy az elmúlt napokban megnéztem a Five Nights at Freddy's-nek a filmjét, tehát ugye az első részt. Úgy döntöttem, hogy gyorsan zárd le. Jó, második óránál járunk. Úgy döntöttem, hogy megnézem, hogy kíváncsiságból. Jó. És hát egyébként nem annyira hasonlított a játékra, most be kell valljam az őszintét. Jó, Freddyék még ott vannak, és Foxy is jó. Ezt reménykedjünk, hogy nem fognak itt a pofánkba belevetődni. Hogy hallgassuk Freddynek a nevetéseit. Tehát ugye azok a nevetések szerintem csak akkor következnek be, hogyha Freddy már eltűnt onnan. Úgyhogy takarékoskodjunk az árammal. Kicsit beijedtem egyébként az előbb, mikor a
Csibe megjelent, itt bevallom az őszintét. Jó, Foxy még ott van. Ó, meg az ég áldott volna meg tégedet. Hát ezt nem hiszem el. Na, hát akkor innentől kezdve lehet figyelni Freddynek a nevetéseit. Innen lehúzom ezt a izét, pakot, hogy egyből tudjuk majd akkor x-elni. Jó, Foxy még ott van. Hát, akkor most már csak Foxy. Most, ó, Freddynek nevette, ezt behúzzuk, oké, mert Freddynek meg volt az első nevetése. Így kell ezt majd figyelni. Kicsit halkan hallottam, na, itt vagyunk a harmadik óránál, srácok. Jó, Foxy még ott van. Egyelőre. Reméljük jó sokáig ott is marad. Bár van egy megérzésem, hogy hamarosan el fog onnan tűnni. Gyorsan zárd le. Mert már láttam, hogy egyből eltűnt, akkor gyorsan ki kell lépni és rá kell zárni az ajtót. Visszament? Nem. Jó, hát most akkor várakozunk. Ajaj. Ég áldott volna. Jó, Foxy visszabújt. Ahogy látom. Jó, harmadik óra, szerintem mindjárt jön a negyedik óra. Freddynek még nem hallottuk egy nevetését, mármint csak az elsőt. Nagyon kell vigyázni. Kicsit félek. Jó, Foxy megint előbb úgy látom. Hát srácok, kezdek remegni, mert egy picit azért félek ezektől a játékoktól. Na, negyedik óra. 42%, egész jól állunk áramügyileg, én azt mondom. És eddig úgy tűnik, hogy eddig bevált, amit mondott az a kedves nézőm. Úgy érzem, hogy mindjárt a Csibe vagy a nyúl ide fog jönni az ajtóba. Van egy megérzésem. Jó, Freddynek meg volt a második. Jó kamera, jó, Foxy ott van, jó. Jó, Freddynek srác már meg volt a második nevetése. Jó, akkor már csak 2 nevetés van. És utána mindig le kell ezt csukni a jobb oldali ajtót, hogyha a kamerát nézünk. Hát érdekes, furcsa, hogy eddig még csak a Csibe jött ide egyszer az ajtóba. Gyorsan le is kopogom. De hogy még a végén valami más is ide jöjjön. Jó. Kamera. Foxy még ott van, jó. Nem szabad sokáig nézni srácba a kamerát sem, mert viszi az áramot is, meg több esély van rá, hogy vagy a nyugó, vagy a Csibe, vagy valamelyik bejön. Jó. Nem tudom, hogy ti mennyire hallották ezeket a nevetéseket, de azért remélem, hogy hallották. Na, 5. óránál járunk, srácok. 5. óránál. És eddig egész jól állunk. 5. óra és 28%-os az áram. Ezt szerintem túl fogjuk tudni élni. Jó, Foxy ott van, ez eddig egész jó. Jó, eddig egész jól állunk. Van esély rá, srácok, szerintem, hogy ezt túléljük ezt az éjszakát, én azt mondom. Látok rá esélyt. Jó, Foxy ott van, jó. Közben hallgassuk Freddynek a nevetéseit is. Nem szabad folyamatosan beszélni, mert akkor nem fogjuk hallani. Na, hallottam valami hangokat. Nézzük meg. Foxy eltűnt, gyorsan zárra. Jó. Mivel Foxy eltűnt, ezért gyorsan le kellett zárni. Visszament? Nem. Hát most arra várunk, hogy éppen visszabújjon. Na, most örömből, igen. Köszönöm kedves nézőm, aki írta ezt, hát ezek szerint sikerült. Köszönöm szépen, kedves nézőm, köszönöm szépen, nagyon-nagyon köszönöm. Ámen, nagyon szépen köszönöm.
Na, ennek örülök. Hát srác, akkor én azt mondom, hogy mivel első próbára sikerült, hogy akkor próbáljuk meg a negyedik éjszakát is, és hogyha nem sikerül, akkor nem fogom tovább erőltetni. Próbáljuk akkor meg a negyediket is. Hogyha ez már nem fog valahogy sikerülni, akkor nem fogom erőltetni. De legalább már egy éjszakát sikerült teljesíteni. Na, ennek nagyon örülök. Itt hogy állunk? Jó, még ott van mindenki. Ó, de nem áll, hogy Foxy már 4 kibújt, ezt nem hiszem meg. Jó, hát eddig mindenki ott van még, csak hát sajnos Foxy már 4 kibújt. Sajna. Na mindegy, hát itt sajnos nagyon kell lesz figyelni rá. És azt is figyeljük egyébként, srácok, hogy körülbelül olyan 86, 87, 88 szokott lenni az 3%, amikor elérjük az első órát. Körülbelül. Na, Foxy már eltűnt. Úgyhogy gyorsan rázárjuk az ajtót. Jó, hát Freddynek csak 2 nevetését hallottuk, úgyhogy ez jó. Úgyhogy itt most majd egy új stócot fogok kezdeni a nevetések kapcsán. Egy új sort. És akkor így fogunk majd menni. Játék végéig. Jó, Foxy már visszament, ahogy látom. Csibe eltűnt. Jó. 84%-os az áram, és még nincs itt az első óra se. A francba. Csak nehogy megint itt az árammal legyen a baj. Jó, első óra, srácok, 83%-os áram. Hát kicsit lent van, de próbáljon meg takarékoskodni azért az árammal, én azt mondom. Úgyhogy óvatosan, mert nem szabad folyamatosan lezárogatni az ajtóktól, semmiképp meg ilyenek. Szerencsére amúgy az előző kört, srácok, egyébként egész jól megúsztuk, és azért úsztuk meg egész jól ezt az előző kört, mert csak egyszer jött ide az ajtónkba a Csibe, és 2-szer nevetett Freddy, és 2-szer akart Foxy ide jönni. Úgyhogy azt egész jól megúsztuk. Jó. Már megint elment, hát erre most ennyit kell lesz ügyelni. Szerintem még csak a 4. éjszaka, az 5., 6. éjszakánál mi lesz? Már ennek folyton lezárva kell lesz lennie. Igen, hát ezért lesz nagyon rossz, hogyha folyton itt jön és le kell zárgatni az ajtót. Igen, akkor sajnos folyton ez lesz. Folyton le kell lesz zárgatni az ajtót. Na jó van, látom, visszabújt oda. Mert hogyha folyton ez lesz majd az utolsó éjszakáknál is, hát akkor az úgy nagyon nem lesz jó, azért most bevallom az őszintét. Az úgy nagyon nem lesz kellemes. Azért a kamerára is mindjárt rá kell nézni, hogy Freddyék eltűntek el. Jó, ők itt vannak, Freddyék még ott vannak, jó. Most igazából itt Foxy a legfontosabb, mert ugye Freddyék ellen van élrendszer, de hogyha nem figyelem Foxyt, és ő közben kiszalad a függőn mögül, és mert ugye nem látom, hogy onnan eltűnt, ide bedugja a pofát, és ennyi volt. Csókolom. Hát igen, srácok, szerintem most az árammal lesz a baj. Ezen a 4. éjszakán. Igen, ezzel lesz sajnos szerintem a baj. Még ugye második óra és 58%. Ezzel lesz szerintem a legnagyobb baj most. Mert igen, mert az baj, nagyon-nagyon megy az áram. És hogyha még vagy 2-3-szor le kell csukni az ajtót Foxynak, vagy azért, mert bárki ide jön, főleg, hogyha majd még Freddynek megjön a 4 nevetése, akkor még rosszabb lesz. Na, nem már. Gyorsan zár. Hát, jó, hát akkor most várunk. Szerintem akkor bújik vissza, hogyha dörömböl az ajtón. Szerintem Foxy akkor bújik vissza, hogyha dörömböl az ajtón. Azaz így. Most ugye bedörömbölt. Igen. Akkor visszanézünk. Jó, visszabújt úgy, akkor ezt felnyithatjuk, jó. Mik voltak ezek a lépések? De jó. De szuper. 34% harmadik óra, ez esélytelen, srácok. Ez esélytelen, az a baj. Mivel ugye, mi az, Freddyék is eltűntek már, 32% harmadik óra, és még ki tudja, hogy hányszor le kell lesz zárni. Akár a nyúl, akár a Csibe, akár Freddy 4 nevetése, vagy Foxy, vagy akármi miatt az ajtók. Igen. Na, hát igen, ez már esélytelen sajna. Látod, most is pont eltűnt, látod, le kell zárni. És így ez itt a legnagyobb gond sajnos. Hogyha ilyen gyakran jön már a 4. órán, akkor itt lesznek a legnagyobb gondok. Nem a Foxy visszabújt. Jó. Ajaj, 10%, 9,
Harmadik óra. Ez esélytelen, srácok, sajnos. Ez esélytelen lesz. Freddy is eltűnt mind... nem, ez esélytelen. Hát igen, ez már nem. Mindjárt leáll minden, besötétül minden és ennyi. Hát ez nem. Nem, ez már semmi esély nincsen, hogy ezt túléljük ezt az éjszakát. Mindjárt leáll a villany, nem. Azért beigszelem. Igaz, hogy most le is fog zárulni minden is sem. Jó, Foxy eltűnt. Lecsukom, de úgyis annyi, mert elfogyott az áram. Na, de erről beszéltem. Gondolom, vagy Foxy fogja ide dugni a pofát, vagy ugye Freddy jön énekelni. Na, már hallom, hogy Freddy éppen ide sétált egyébként. Úgyhogy ennyi volt. Na és figyeld! Most fogja a pofánkba bedugni a képét. Be fog ordítani a képünkbe. Figyeld meg! És 3, 2, 1. De megmondtam. Jó, hát srácok, én már annak örülök, hogy túljutottunk a harmadik éjszakán végre, és elértük a negyedik éjszakát, úgyhogy most már srácok a negyedik éjszakát fogjuk gyakorolni, és próbálgassuk majd a negyedik éjszakát. Ugye ez is sikerült volna, csak hát ugye itt az árammal volt a legnagyobb baj, ugye Foxy miatt rengetegszer kellett zárni az ajtót. Úgyhogy köszönöm nektek, hogy végig néztétek ezt a videót. Én nagyon köszönöm mindenkinek, hogy itt velem tartottatok. Remélem, hogy örültök, hogy végre a harmadik éjszakát sikerült kiírni. És ha szeretnétek, hogy minél hamarabb, akár már egy héten belül jöjjön a következő rész, akkor el ne felejtsétek benyomni a lájkot és feliratkozni, hogyha találkozunk a következő videóban, és lehetünk. Szevasztok!